Most vetetem. Milyen laza? Belement, bazd meg. Megfogta. Nem, hagyja, vigye. Szergély, megfogtuk, nem tudsz kimászni. Hát ez nagy élmény. Halad, itt van, gyere érdemes, itt úszik a... De komoly, bazd meg, nem tudsz kijönni. Nem engedi el, az baszik. Gyere, megfogtuk egy cickát. De kiment, éjj, bazzeg, elhúzott. Halló. Megmutatom,